Klácsa vagyok, és a mai videóban itt van velem Rámtusi. Amúgy ez Klács verseny lesz, vagy valami ilyesmi. Amúgy ezt vegyétek figyelembe, hogy nem Bence, hanem amúgy zsíros kenyér, de mindegy. Én zsíros kenyérrel köszöntem be. Most megint kezdhetek egy újat. Nem, persze, köszönöm. Nem. Mindegy, hagyjuk, ebből ne legyen vita, srácok, majd ti visszanézitek a videót, ha olyan kedvetek van. Kövessetek be engem TikTokon mindenféle képen. De először engem. Nevem, alsóvonal reaktált. Látjátok, én milyen prón klácsolgatok? Látjátok, meg is nyertem a klácsot. Várjatok egy Nevem TikTokon mindenféle cikkán kövessetek be. Nevem TikTokon Grey alsóvonal jó. Jó, azt már 20-adjára mondott el, várj egy pillanatot. Nem érdekel. Amúgy én most nála vagyok vlog Indítsad már. némitől, de csak szólok, hogy ez egy párbaj lesz. Ez most első videónak egy kicsike prank. Na csá, itt vagyok. Lássátok az egerem. Kamuj. És hát, nem tudom. Hát, na hát bejött apukám, ez egyre csodálatosabb. Ez csak magból. Jó mondjuk, ez lesz. Ez full lucky. Full luck skill. Az már skill, az is lucky volt. Figyeljétek! Erre ti tudtok valamit mondani? Nézd! Hogy én mit kell csinálni, hogyha benne ragadok a blogba? Ezt most olyan, most mit csináljak? Tudtam előre menni, így nyomtam a V-t, meg a space, meg a... Én csak hátra tudtam menni, hát ez milyen jó. Mekkora skillis voltam az előző körben. Ezt még nem ússzam meg. Várj. Akarsz egyfézni, átbágolok a falról. Most beszél, de most rám figyeljetek. Most ezt nem ússza meg így. Hát cool. Legalább ezt majd bevallja, mert ilyenkor a videósok 90%, hát én így akartam. Full így volt. Ez full. Nem. Ez full véletlen volt. Igen. Ez full lakci. Ez is lak volt. Hogy? Nem találtalak el? Éppen, hogy csak túléltem. Ez is lak, hogy 2x2-be adom ugyanott. Hát mondjuk a átbagolás az szinte csak full lucky múlik. Az és na, menj innen. Hát leesett. Jó, ez semmi nem volt. Én ezt nem hiszem, mert nem tud magába kiesni. Én most kiestem. Na és hát... Baby shark. Amúgy, ha nem tettétek, azért feliratkozhatnátok, meg lájkolnátok, de úgy most őszintén. Az én csatornámat is légy szíves, ha már igen, te is promózd be azért a csatornádat. Amúgy ezért le lehet fizetve, már feliratkoztam rá. Amúgy erre, ha így most ránézek, azt hinnétek, hogy ez a legendary skin, de amúgy ez a speciális. És hát
ez így most egy jó videó lesz szerintem. Hát mert a bot le is eszik. De ha még fel is ugort vonót kap... Most akkor léptem ki, amikor megállt 99-es napig nem. 99! 10%-on is vagyok. A géped? Ezt így most így kíváncsiságunk megnézem, hogy a gépem hány százalékon van. 95. 95 százalékon Amúgy van. engem egyáltalán, hanem nekem 100, mert én egyfolytában töltőn játszottam. Én is csak múltkor levettem, mert az ágyomba YouTube-oztam. Amúgy, na nézzük, Milán, hát, ha beadod, majdnem beadtad. Nubi. Ezt nem tudom, hogy csináltam, hogy ez semmi. Mondjuk ez is skill-sül. Full luck. A lákkos a gyerek. Lákkos, érted? Full lucky. Érted? Full lucky, nem bír klácsolni, látod? Nem mer. Látjátok? Nem boxol lucky. De lehúzok. Jó, hát ez easy. Ezt úgy mondod, hát nekem ezt meg se kellett oldani. De amúgy srácok, ennyit elmondok. Ez már a harmadik videó felvétel, mert az egyiknél elfelejtettem hangot adni, a másik meg nem tetszett, és amúgy Milánnak, bocsánat, félremondtam, rántott húsinak, már elmondtam, de a Brawl Stars-os videókban majd, mert Stumble Guys Brawl Stars videók lesznek, majd fog szerepelni egy titkos vendég. Amit ti se tudtok. Még. Én igen, bibi. Nem tudtam soha. Milyen nem tudok? Kövimásban csak azért is, hogy végig klatcsolni fogok. Mindig klátsz. Amúgy befrendelem a botot, hát ha visszafrendel. Aha. Aha. Amúgy lehet nem hisztek el, de az egyik meccsben Milánnal játszottunk, és eljutott Wave 14 kapott. Wave? Idén meg tudj, az az egy szerencse, egy séspont volt. Az egy okos volt. Mi van? Már késő volt az a pajzs. Srácok, van egy rossz hírem. Milán most kirédzselt. Most jön egy vágás, mert Milán kirédzselt, és le is tette a telefont. Ja, mennie kell. Azt hittem kirédzseltél. És hát most így, hát most ért. De akkor egy kicsit addig folytatom egyedül. Szerintem egy meccsig most így klácsolgatok, hát már el kellett menni a videó szereplőjének. Hát de... Ez most szomorú, de igaz, el kellett mennie pont videó közben. Rántott húsinak, ezért nem számítottam rá, de el kellett. Erre én nem számítottam, tényleg. Húj.
Jaj, minek nyomtam be a labdát, a rugást akartam, na mindegy. Innen is jön majd egy ilyen. Utána tudom a másik félét is, nyugi. Hát ez meg volt, de szerintem, srácok, amúgy, hogy tisztában legyetek a skineimmel, megmutatom, majd egy következő videóban. Na sziasztok, srácok! Én zsíros kenyér voltam. Lájkoljátok a videót, ha minden. Na csá!